Aha, oké, erre még emlékeztem a PS1-ről, hogy itt volt egy titkos hely, amit hogyha felugsz... Aha, igen, és megvan a C betű, de a R betűt megint elhagytuk valahol. Aha, vágom miatt én... Nem, itt az R betű. Akkor tényleg izébe voltak, és a H betűt az elején elhagytam. Sorrendben voltak, és H betűt az elején elhagytam. Ennek nagyon örülök. Ja, nem. Nem vagyok Zeus. Menjünk, haladjunk tovább. Itt a madarakat szétbasszuk. Köcsök, madarak. Aha, oké, elfogyott. Most mit csinálunk? Szétbasszuk a sima kardba. De élvezem ezt a játékot. Gyere ide! Csak próbálj megtámadni, köcsög! Meghalsz. Keménykedsz, keménykedsz! De... Dobre kill. Aha. Oké. Nem, csak valamit akartam tesztelni, a karnak is látom van olyan energia szintje, csak nem tudom, hogy miért. Itt mi ugrált? Itt valamire emlékszem. Aha, cápa, oké, akkor gyorsnak kell lennünk. Aha, ettől féltem. Oké. Tovább jutottunk. Itt is akkor most elmenj, most gyorsan, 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 gyorsan. Jaj. Mi van a érzésem, hogy ez le fog szakadni? De nem. Újabb mentés. Ja igen, és most kell használni akkor ezt az erősítést. Tudtam. Ó, de kemények vagyunk. Tja. Kriszti! Hát, ebbe hányat kell ütni? Kriszti! Úgy. Herkulé. Új. Ezeket nem szerettem! De ez viszont ad sok HP-t, oké. Gyere ide! Jaj, de ronda vagy. Ja, jó, valaminél fogva azt hittem az egy új kard, de mégsem. Ahhoz képest, hogy nagyon rég játszottam el a játékra, még mindig elég sokat. Elég sok dologra emlékszem. Kriszti! Ti is látjátok, amit én? Jaj, Mori! Kriszti, hájka muska! Gyertek ide! Kipróbáljuk azt az esélyt. Aha, ha nem jönnének ezek. Anyád! Aha, ez smeker! Ez egy nyomkövetős! Díg, de jó. Itt is mélyedés van, arra gondoltak, amire én. Hát ha. És igen. Igazam volt. Nagyon is igazam volt. Itt van a... Megint elhagytuk volna. De nem. Jó. Nem hagytunk el semmit. A H betűt az elejéről, de... Ez hát, ha majd a végén lesz. Bizakodjunk benne. Újabb mentés. És igen, az a babu megnöveli a HP-nkat. Akkor jó, akkor minden meg van oldva. Itt az... ez milyen kard? Ott valamit lát. És igen. Ez a villám. És ez a... ez smeker, de... Ez egyáltalán nem olyan vagány. Kriszti! Jaj! Kriszti! Itt is be kell húzni egyet nekik, azt hiszem. Nem.
mit kell? Aha, tehát Y-nal felvesszük, és X-el pedig eltesszük. Aha, ez faszom. Megyünk vissza erre. Normális kardra. És azt hiszem még nagyobbat ugrunk. Aha, nem jönnének ezek, hogyha így. De nem. De azokat most hogyan? Na, inkább hagyjuk a pénzt. Ne vagyunk anyagiasak, de itt viszont futás van, mert itt ezeket nem szeretem. Ez pont jó szám ide. De azt nem mondta, hogy ide kell hozni a követ, mert én meghűlök. Ne. Na jó. Akkor csak a zene kedvéért. Ide kell hozni a követ, de ezek így nem lesznek jók, hogyha... Ezt akkor legalább ezt a madarat intézzük, hogy közben ne idegesítsem. Akkor melyikkel volt? Y-nal felvesszük. És X-e pedig le fogjuk dobni. Ugrani nem tudom semmit, csak futni. De jó gyorsan. Ojjj. És lebasszuk ide. És most rá lehet ugrani. Úgy van, Tafi. Szeretem ezt a játékot, mert elbírja a gépem. Amúgy nem. Nem azért szeretem. Ez ilyen igazi hardcore rage game. Főleg emiatt a madarak miatt, hogy tálom őket. Aha. Meg. Akkor... Oh yeah. Kriszti! Ne, büdös madár. Amíg mennyit kell menni. Oda ne. Ne! Jó. Nem ez kell, nem ez kell. Google le! Ez kell. Ha. Ojjj. Oda át kéne ugrani. Sikerült. Nem nézem meg, mi van oda lent. És itt megint van egy ilyen baszás. Le kell rombolni. Oké. Hát akkor gyerekek nem fog kijönni a Herkules szó. Na. Kecske! Most, hogyha arab lennék, biztos megbasznám Alnumsba, de inkább nem. Aha. Igen, és tudtam, hogy lehet most sávot váltani. Akkor itt még többet. Itt meg vissza. Nem. Még több kecske. Meg kell erőszakolni. Meg nem lehet tovább jönni. Itt még erőbbre, mert előbb láttam pénzt. Aha, csak van ez a szarás is, amelyik majdnem elbaszott. Itt van a HP, meg egy... Azt hogy veszem el onnan? Ide. De... Így sem. De... Mi a jó Isten? Azt ott meg hogy? Van itt még egy út? Van így, jó. És akkor most visszamegyünk érte. Batman, megvan. Ugye az nem tudom mire jó, de... Jó. Itt jöjjünk erre. Batman. Mi van a nézése, megint lesz egy olyan szakadék, amit be kell törni. Itt meg mit risszálja ez a seggét? Leütöm, mint a büdös. Mi ez a villám? Erre nem emlékszem.
Aha, oké. Benyomta a szteroidot. Új map, gyerekek! Na jó, de ezt viszont már csak a következő részben fogjátok megtudni. Hogyha tetszett a videó és szeretnétek még több részt látni ebből a gameplayből, akkor nyomjatok egy lájkot. És kommenteljétek. Szia!